Üdvözlöm Önöket, ez itt a Shoot Off magazin 5. adása. Mai adásunkban ellátogatunk Bécsbe, egy Level 3-as nagyversenyre, egy pincerendszerbe. Utána beszélgetünk Szarvas Péterrel, egy kicsit megtárgyaljuk azt, hogy az IPSC-ben milyen övöket is hordanak a versenyzők. Ezek után elmegyünk Debrecenbe, és egy Level 2-es minősítő versenyen veszünk részt. És most akkor induljunk el Bécsbe, egy pincerendszerbe, 16 kőkemény pályára. Shoot Off. A 10. alkalommal megrendezésre került jubileumi SCV Trophy pályarajzait és lövésszám adatait látjuk éppen. Ausztria fővárosában, Bécsben járunk egy pincerendszerben, ahol megrendezték ezt a Level 3-as nagy nemzetközi 16 pályás, 280 lövéses IPSC versenyt. Mondhatjuk azt, hogy ez a verseny egy nagyon-nagyon-nagyon népszerű verseny minden évben. Idén is több mint 350 versenyző érkezett Bécsbe. Az osztrákoknál mondhatjuk azt, hogy egy kicsit becsípődött a lőlapok kettévágása. Idén is nagyon sok pályán találtunk olyan IPSC lőlapot, ami vagy függőlegesen, vagy vízszintesen volt kettévágva. De természetesen nem csak a félbevágott lőlapok miatt volt nehéz ez a verseny, hanem a már jól megszokott az osztrákoknál igencsak bevált precizitással megépített pályák, melyeknek gyakran volt valamiféle különlegessége. Hol egy hídon kellett keresztül futni, hol egy székben himbálózva meglőni a célokat. Természetesen voltak nagyon könnyű és voltak nagyon-nagyon bonyolult, hosszú kimerítő pályák is. Bécsben vagyunk az SCV Trophy-n, és elcsíptük Kis Szilárdot, őt kérdezzük, hogy hogyan áll neki a mai napja. Szilárd, hogyan állsz a mai napon eddig? Hagyjuk. Hát egy stage-nél sajnos abba kellett hagynom, magamtól abba hagytam, mert hát úgy volt, hogy egy ilyen enyhén puffanás, na aztán, hogy beragadt, de mégse volt ragasztás, aztán ja, egy komplet nulla stage-es, de amúgy jól fut. Tehát gyakorlatilag ennél az esetnél alá volt töltve a lőszer gyakorlatilag. Ja, saját hiba töltésnél ezek szerint. De akkor fejvének semmi hibája, mész tovább? Megyek tovább, minden szépen jól megy, smooth, de... Nagyon sok embertől halljuk azt, hogy sok miszt, illetve PT-t lőnek. Te hogy állsz most ezzel? Ezen a stage-en kívül, amit abba kell hagynom, egyenlőre jó, úgyhogy 1-2 még közbe jött. Akkor az azt jelenti, hogy nagyon-nagyon biztonságosan beletrafálsz az alfába. Elvileg. Idegszek. Hova várod magadat a végére? Mit látsz a mai nap eddigi pályáiból, hogy nagyjából hova satszolod magadat a végére? Hát végén olyan, hogyha 65-70%, akkor jó, de jobb, mint Sasice, úgyhogy ott igen elkentem, de jó. Az előző Bátori kupáról beszél, ahogy gyakorlatilag mindenki misszel ment haza, de most ez egyelőre akkor úgy néz ki, hogy ez nem így lesz most itt. Hát egyelőre, hogyha így folytatom még most, ja, kicsit visszavogtam a tempót, ja, és próbálok alfákba lőni, úgyhogy jelenleg kijött. Jó, és tetszik a verseny? Nagyon szuper, úgyhogy maszkával kötelező, ja, maszka nélkül nem ajánlom, mert azért mégis aztán egész nap csak köhétselsz. Továbbra is Bécsben vagyunk az SCV Trophy-n. Jeffrey-t kérdezzük, hogy a fél nap után hogy tetszik neki a verseny. Jeffrey, hogy tetszik neked a verseny a fél nap után? Milyenek a pályák? Ja, das Match ist super, sehr anspruchsvoll auf jeden Fall und ja, ich freue mich jedes Mal hier zu kommen und man kann sehr, sehr viel lernen auf jeden Fall auch und es ist für mich jedes Mal immer eine neue Erfahrung, weil so lange schieße ich auch nicht und es ist jedes Mal wirklich eine super tolle Erfahrung. Man lernt selber sehr, sehr viel über sich selber auch. Und ja, ich bin wie gesagt sehr, sehr froh hier zu sein und das gefällt mir auf jeden Fall und ich bedanke mich auch bei meinem Sponsor Cesar DVC, also Robert Czernigoy, dass mir sehr, sehr viel hilft und auch Tipps auch gibt, also insofern ja, immer wieder gerne. Okay. Dankeschön. Az esti IPSC-től Molnár Ábelt kérdezzük. Ábel, hogy sikerült eddig a mai napod? Itt vagyunk Bécsben, túl vagy most már a nap felén. Mik a tapasztalatok?
Nagyon jó pályaépítésnek lehetünk most tanulni, rendkívül technikásak és nagy kihívás jelentőek a pályák. Elég hullámzó lett az eredmény eddig, volt egy-két hullámvölgy részben, technikai ok részben elnézett misszek, amik azért befolyásolni fogják az eredményt, de úgy érzem, hogy sikerült felvenni a tempót, és most igyekszünk javítani ezen az eredményen, illetve igyekszünk jól érezni magunkat ezen a 10. jubileumi versenyen. Sajnos a Pribilla kollega lebetegedett így éppen a verseny előtt egy nappal, úgyhogy ő nem tud részt venni, nagyon sajnáljuk, hát várjuk, hogy a következő versenyre felépüljön és csapattagjaként versenyezni tudjon újra. A pályáknak a felépítése mennyire tetszik neked személy szerint? Nagyon jó a felépítés, elég nagy kihívást jelentő, egy kicsit talán úgy érzem, hogy most az edzettségemet picit meghaladja, de hát pont azért vagyunk itt, hogy minél többet lőjünk, versenyszituációba gyakoroljuk, és hát remélhetőleg ez majd a következő versenyeken eredmény formájában meg fog mutatkozni. Oké, mi a mai nap hátralévő pályainak a terve? Csinálod ugyanezt, vagy változtatsz valamin? Igyekszem felszabadultan és nem görcsösen versenyezni a továbbiakban. Úgy gondolom, hogy ezzel több jobb eredményt lehet elérni, mint hogyha azon gondolkozom, hogy mit hibáztam, vagy milyen hibákat követtem el eddig. Úgyhogy a cél az, hogy jól érezzük magunkat, és hát persze legyen jó az eredmény a további maradék 6 pályán, ha minden igaz. Oké, misszekkel és pitikkel hogy állsz? Hát elég cudarú sajnos. Volt egy pályám, ami sajnos a technikai ok miatt meg kellett állni, úgyhogy az rengeteg PT és misszel jár. Egyebekben azt hiszem, hogy 2 misszem van, aminek pontosan tudom az okát, és hát ez megint csak gyakorlás kérdése, hogy ezeket ki tudjam küszöbölni. Örökös kérdés, hova várod magadat a végére? Hát megint csak, mint a Bátori Cup esetében a középmezőnyt igyekszem megcélozni. Hát kérdés az, hogy ezek a hibák mennyire fogják az eredményt lehúzni, de hát azért van ez a maradék pár pálya, hogy ezzel kicsit feljebb tornázzam az eredményt. So, did you like this competition? Yes, I like it. It's like great that here in Vienna they are holding these matches. I am visiting this shooting range even during the winter. They hold like 4 matches, but this one, the spring one, is biggest with a lot of shooters. So, yeah, that's great. The stages are great. Maybe like a little too tricky, yeah, but great. And did you have any misses or PTs? Yes, I had 2 misses and 1 PT. That's great. So did you have fun? No, that's not great. Did you have fun? Yes, it is great, funny. Marcsi, bírozol, tegnap meglőtted a versenyt, hogy tetszett az SCV Trophy-nak a 16 pályája? Nekem nagyon tetszett az összes pálya, nagyon jó a verseny, évek óta járunk ide, mind lőni, mind bírózni, és most is elég sok érdekes pálya volt, többek közt a mi saját pályánk, amit ma bíróztunk, úgyhogy ez egy nagyon jó kis meccs. Magyarországra nem kellene ilyen versenyeket hoznunk? Hát kellene valakinek rendezni, fölvállalni ennek a rendezését. Nyilván itt nagyon jók a hely adottságai, hiszen egy úgynevezett pince lőtéren vagyunk. Maga a pince lőtér legalább 10 méter magas, és hát legalább egy 8-10 méter széles, több csatornából áll. Gyakorlatilag én nem tudok Magyarországon ilyen jellegű helyről. Hát maximum szabadtéren tudjuk ezeket megrendezni. Mit gondolsz, mint bíró? Ez a verseny mennyire gördülékeny? Ez a verseny mindig nagyon gördülékeny, főleg már az elmúlt évben is, ugye elektronikus értékelés van, ebben az évben is szintén, gyakorlatilag online frissülnek be az adatok, és hát a lövők mire végeznek, gyakorlatilag meg tudják nézni a verified listát, tehát én azt gondolom, hogy ennél gördülékenyebb meccsen az idei évben, illetve az elmúlt évben sem voltam. Amennyire tudjuk egyébként Magyarországon, mint hogyha elkezdődött volna valamiféle törekvés arra, hogy elektronikus értékelés legyen, erről tudunk-e valamit? Hát elkezdődött. Most az idén ugye lesz Level 2-es meccs, azon zajlik ilyen értékelés, több meccsről még nem tudok.
Én azt gondolom, hogy ez a jövő, és hát mindenki azt szeretné, hogy mire gyakorlatilag végez, eljött az idő, tehát ne kelljen várni, hanem rögtön meg tudja nézni az eredményeit, ha van valami gond, vissza tudjon jelezni, és tényleg időben záruljon egy meccs. Mindenki ott legyen az értékelésen, ne menjenek haza, hanem várják ki, úgyhogy reméljük, nálunk is ez össze fog jönni. És most, hogy végeztünk ezzel a Level 3-as nagyversennyel Bécsben, beszélgessünk el egy picit Szarvas Petivel arról, hogy milyen is az IPSC öv. Shoot off. Szarvas Pétert köszöntöm a stúdióba, állandó szakértőnket. Szervusz Péter! Szervusz Oliver! Milyen öv szükségeltetik az IPSC lövéshez, milyen felszerelés, és ez hogyan működik egy öv, a tartozékok, egy fegyver és pár darab társ segítségével? Tulajdonképpen bármilyen övvel és bármilyen tokkal és bármilyen tártartóval el lehet indulni egy IPSC versenyen, ami képes biztonságosan tartani a fegyvert. Tehát van még egy pár szabály, megkötés, aminek meg kell felelnie, de azon belül nincs így konkrétan meghatározva, hogy na most csak ilyennel vagy csak olyannal kell. Akinek nincs pénze mondjuk egy ilyen high-tech cuccra, mint ez, az simán elindulhat egy jakitokkal, vagy egy akármin, egy dobosféle gyöngyvászontokkal is, hogyha az képes a fegyvert biztonságosan megtartani, és takarja az elsütő billentyűt úgy, hogy az a fegyver benne van. Így van, tehát a szabályoknak megfelelően takarja a fegyvert. Hát olyan szabályok vannak még, hogy ugye a markolat felső vonala nem érhet az öv vonala alá, illetve a fegyver nem állhat el 5 centinél jobban. A toknak, illetve a fegyver minden pontjának, minden részének a csípőcsontod mögött kell lennie, ez vonatkozik ugyanígy a tárakra is. Tehát úgy kell elhelyezni az övön a tokot, illetve a tártartót, hogyha ez így rajtad van, és a két csípőcsontodnak a legelső pontját összekötöd, akkor semmilyen része nem ér a felszereléseknek az elé. Az elé, tehát ez elé, a vonal elé. Igen. Itt hangsúlyozom még egyszer a standard kategóriára beszélünk, mert open-ben rakhatod, ahova akarod. De mi most maradjunk ennél. Is így van. Ez productionnél is így van. Hogy revolvernél? Meg revolvernél nem. Revolvernél a tártartók, mert nagyon sokat kell magadra tenned, ott van, ahol van. Igen, ott ilyen klippeket van. Igen, tehát ott gyakorlatilag nem is így. Igen, de erre most, jó. Ezt most hagyjuk. Okay. Standard kategóriára tartunk, az egyik legnépszerűbb kategória. A production és a standard szerintem az a kettő, amivel érdemes kezdeni egy kezdőlövőnek. Ugye van egy övünk, van rajta egy fegyvertok, van rajta tártartó, és látok én még az asztalon valamit. Igen. Tehát ez a setup tartalmaz egy úgynevezett alsóövet, ami egy tépőzáras, egy ilyen puhább anyagból készült öv. Ezt szoktuk befűzni a nadrágnak a bújtatóiba, és ennek a külső része ugye tapad ennek a belső részéhez, és ilyen módon, ahogy rátesszük a felszerelt övet erre, az úgy hozzátapad. Erre van szükség azért? Erre azért van szükség, mert ezeket nem tudnád befűzögetni a bújtatóba. Egyrészt, másrészt sokkal könnyebb egybe levenni és egybe visszarakni. És még nagyon fontos az, ugye, hogy ez egy ilyen merevebb anyagból van valami műanyagszerűség, ami azért fontos, hogy jól tartsa a fegyvertokot és az abban lévő fegyver. Hiszen ha ez nyaklik össze-vissza, akkor mikor kirántod a fegyvert, akkor nyaklik vele együtt a tok, és nem fog kijönni a tokból, hanem csak cibálgatod ott a tokból. Ebben hogy helyezkedik el a fegyver? Van egy fegyverünk? Igen, tehát ez nem egy hagyományos bőrből vagy gyöngyvászfonból varrott tok, ami olyan, mint egy zsebecske, és belerakja az ember a fegyvert, hanem ez egy speciális ilyen... IPSC tok? Hát igen, kifejezetten az IPSC-re és a dinamikus lövéssportokra kifejlesztett tok. Ez modellspecifikus, minden fegyverhez úgy állítja be az ember. Ennek végtelen a beállítási lehetősége, ilyen különböző kis csavarokkal, meg tengelyekkel. Ezt gyakorlatilag hát a szögeket, dőlést, a távolságot. Ahogy neki jó. Így van. Tehát ahogy neki kézre esik, és a szabályoknak megfelel. Így van. Lentebb, föntebb, jobbra, balra, ki, be.
mindenféleképpen, és ezt 2 ponton, ez a modell, mert ugye többféle modell Igen. van ezekből is, ez a modell 2 ponton tartja a fegyvert, 1 ponton itt a csövet helyezi rá az ember erre a kis pücölkére, és a másik pedig a sátorvas, amit belepattint, hát itt most nem látszik, majd talán egy közeli felvételen megmutatjuk. A sátorvasot belepattintja egy ilyen ék alakú klipszbe, ami azt ott a helyén tartja. Így van. Ennek annyit kell kibírnia ebben az állásában, hogy ha mozogsz, ugrasz, akkor nem eshet ki belőle. Így van. Van rajta egy biztonsági zár is egyébként, tehát ha például olyan pálya van, hogy ugri-bugri van, vagy Az ember bezárja. akkor az ember inkább bezárja, meg előfordulhat, hogy kiüti belőle véletlenül. Igen, tehát mondjuk tehát a pályán kinyitja, mert ugye elő kell venni a fegyvert, és akkor végez a pályával, elteszi a fegyvert. Akkor be szoktuk zárni. Akkor bezárjuk, és innentől kezdve az ott van, Így tehát van. nem tud kiesni. Ez is jól megtartja, tehát ebből se esik ki, azért látszik, hogy nem esik ki belőle, de célszerű bezárni. Ennek a toknak azért van még egy nagyon fontos funkciója és tulajdonsága, az, hogy a fegyver kivételnek az iránya az tulajdonképpen adott, tehát nem lehet másképp kivenni a fegyvert, ami hogyan is néz ki. Ebből csak fölfele lehet kivenni, tehát így oldalról vagy hátulról kiütni, ugye ebbe az irányba nem fog jönni, ezt csak úgy lehet kivenni, hogy ráfog az ember a markolatra, és fölfele kihúzza belőle. Tehát akkor ez a biztonsági rész tulajdonképpen be van építve magába a tokba. Hát igen, meg ezért ez egy fontos funkció is, illetve hát a fegyver elővételnek ez a helyes módja. Tehát arra is kényszerít, ugye, hogy úgy vedd elő, hogy elő kell venni. Ami az előnye a másik tokokhoz, amiket az elején említettem, az, hogy gyakorlatilag miután kihúztad a fegyvert ebből a szerkentyűből, már szúrhatod is ki a célra. Míg hogyha egy övre szerelt valamiből, tehát egy ilyen magasabban lévő kis zsebecskéből, akkor húzod, az egészet ki kell húzod, amíg a cső ki nem jött belőle, nem tudod kiszúrni a célra. Kvázi akkor ez egy leegyszerűsített, könnyített verzió, azért mindig gyors. Tehát ez a gyorsaságra megy rá. Ez arra megy rá, hogy a lövő az IPSC-ben lehetőleg gyorsabban tudja. 10 másodpercek számítanak, és 1/10 másodpercére ez tökéletesen megy. Nagyon jó. A tártartók azok ugye igény szerint annyit rak a versenyző magára, mennyit akar. Ez nincs korlátozva. Általában 2-ből meg lehet oldani még a legnagyobb lövésszámú feladatokat is, de előfordul, hogy 3 kell. Tehát 1 van a tárban, és akkor még 2-t használ az ember. De előfordulhat például, hogy akadálya van, amikor eldobja a tárat. Előfordul, hogy menet közben véletlenül elejti a tárat, amikor másik tár kell. Tehát jó, ha van belőle több. Pontosan. Ezek a tártartók, ezek szintén specifikus, modellspecifikus tártartók. Itt is teljesen személyre szabható, hogy milyen vastagságú, szélességű tárak vannak. És ez miért ilyen furcsán? Ugye itt van egy ilyen nagyon-nagyon furcsa szögek, ráadásul nem is egyforma mindegyik, ha jól látom. Tehát nem egyforma a szög. Hát a kezed természetes testtartásához igazodik. Tehát itt gyakorlatilag, ahogy az ember, ez ugye rajta van az oldalon, ahogy az ember ráfog a tára, ez úgy áll. Igen. És a kezébe. Tehát, és ahogy haladunk hátra, ugye nyilván az ember egyre jobban hátra nyúl. Igen, ugye kicsit dől előre. Igen, hogy azért még ott is meg tudja fogni. Oké, van itt rajta egy fém... Ez egy mágnes. A mágnes az akkor jön jól, hogyha úgy indul a lőfeladat, hogy a használni kívánt tárak, illetve a fegyver, de itt most a tárakról van szó, tehát a használni kívánt tárak, azok az asztalon, vagy valahova le vannak rakva. Tehát nem lehet rajta tár. Ezt szokták néha csinálni, és az a lényege neki, hogy teszegesd el magadra a tárakat, vagy fogd a kezedbe, ez ugye rád van bízva, mert ugye szabad stílusba kell végrehajtani. Ez a mágnes, ez akkor jön jól, hogyha gyorsan oda kell tenned a tárat. Te gyorsan földobod magad. Igen, mert ugye általában itt futással, meg egyéb teendőkkel ez párosul, ez a tevékenység, és nagyon nehéz így futás közben ugye beletalálni ebbe a kis zsebeskébe. Hiszen a funkciója az, hogy kifelé jöjjön. Hát igen. És egyszerűbb, hogyha az ember ugye ezt ilyenkor úgy szokta, hogy megfogja a 2 tárat, általában 2 tárat, amit használni kíván, egyiket ide rakja, a másikat pedig be a fegyverbe. És ez megtartja ez a mágnes. Igen. És egyébként hűtőmágnesnek is kiválóan alkalmas. Csak nagyon nehezen jön le a hűtőről, igen. És most, hogy Szarvas Peti elárulta nekünk, hogyan is működik egy IPSC öv, buszozzunk gyorsan át Debrecenbe, és nézzük meg, hogy milyen egy Level 2-es IPSC verseny. Halló, hova megy? Shoot off. A DHS IPSC meccs pályarajzait és lövésszám adatait látjuk éppen. Debrecenben járunk, ez egy Level 2-es, 8 pályás, 143 lövéses kültéri IPSC minősítő verseny. A rajzok alapján elmondható,
hogy a rendezőnek nem volt más szándéka, csak az, hogy a kiérkező lövők mindegyike jól érezze magát. Gondolt a kezdőlövőkre, gondolt a középhaladókra és az egészen profikra is. Voltak mozgócélok, volt egykezes pálya, volt minden, ami egy minősítő versenyen kell. Honnan jött az ötlet, hogy hirtelen így nyár elején egy ilyen 8 pályás gyönyörű versenyt ide rittyentettél Debrecenbe? Elmaradt egy időpont Egerbe, azt gyorsan bepótoltuk, hogy ne maradjon ki ez a hónap Magyarországon lövés nélkül. Rendezője vagyok, társrendezője a Debreceni Honvéddal együtt. Lesz ennek folytatása? Ez a visszajelzésektől függ, a mi beinvestálásunk majd attól függ, hogy ennek a versenynek milyen a visszhangja. Meglátjuk, hogy mit mondanak a versenyzők. Egyébként hogy éreztétek magatokat, mert ez lenne az első visszajelzés? Ezt majd a végén mondd meg nekem. Jó, egyébként eddig jó, de a végén majd beszélünk még egyet. Jó van, köszönöm szépen, jó szórakozást! Köszönjük! Még mindig Debrecenben vagyunk. Pribilla Lacit kérdezzük, hogy sikerült neki eddig a verseny, illetve hogy már egy pár verseny óta nem nagyon találkoztunk vele. Mi ennek az oka? Beteg voltam, sziasztok! Kihagytam a legutóbbi 2 nagy versenyt, nagyon nagy sajnálatomra szívesen elmentem volna. Most egész jól megy, ez a mai nap meg vagyok elégedve magammal egyelőre, kicsit tartottam attól, hogy mi lesz azután sok kihagyás után, de úgy néz ki, hogy van keresnivalóm. És hogy megy itt Debrecenben a versenyzés? Nagyon jól megy, jól érzem magam, csodálatos idő van, mint ahogy látjátok, minden legnagyobb rendben van, barátok között vagyunk. Jó, és azt nem tudod, hogy ki lesz az első, második és harmadik? Fogalmam sincsen, de bocsánat, én leszek az első. Benjikém, az előbb azt mondtad, hogy nagyon pipás vagy. Mitől vagy te pipás? Hát nem azt mondtam, hogy pipás vagyok, valami mást mondtam, de nem úgy jönnek össze dolgok, hogy én szeretném, tudod, egy kicsit, de vajak jók. Amúgy fel vagyok szaródva. Na de mi történt? Hát meglőttem 2-szer egy lőlapot, egyet meg kihagytam természetesen érted. Ilyen én hibam, ami olyan, hogy simán elkerülhettem volna. Most ehelyett van 2 misszem, meg egy pitim. Így a végére megkaptunk egy ilyen jó erőskezes, egykezes pályát, így, hogy örüljél. Nem, én most vagyok, mert ezt az előzőt, ezt jól meglőttem. Ez ilyen 999, és bent volt minden, de csak olyan hatalra esettem, de bent volt. Ez a 7-es pálya, ez tetszett nekem. Egész verseny hogyan tetszik? Nekem nagyon tetszik, jók a pályák, igen jók tartom a pályákat. Kevés pálya, lehetne több, vagy még egyszer ennyi, hogy még jobban érezzük magunkat, de nagyon tetszenek a pályák. Én szeretek itt lenni, no. Az időjárásra sokkal jobb, a lányok nagyon szépek. Mit akarsz még hallani? Semmi, ennyi! Elkaptuk Salabon fontos témát. Miért is vagy te fontos? Nem, mostan fontosnak érzem magam, hogy egy egész stáb jött ide a környékemre. Mi ennek az oka? Hát egy versenyen vagyunk, és hát nem tudom, hogy te lősz-e. Igen, lövök, és az utolsó pályámhoz készülök éppen. Lementem egy kicsit alfába, relaxálok, és utána ki kell menni a napra, az egy kicsit most még hirtelen jött ez az erős napsütés, úgyhogy az árnyékban egy kicsit pihenek, rápihenek erre. De élvezed? Nagyon-nagyon jó. Jó a társaság, jó a levegő, jók a pályák. Hogy sikerült a verseny? Hát lehetne jobb, mondjuk mindig lehetne jobb. Első pályán bekezdtem lőttem egy hiányt az egyik papíron, egy kézzel kellett lőni, nem figyeltem kellőképpen, de utána úgy gondolom, hogy felhoztam a lemaradást, aztán még erre az utolsó pályára azért rá kell gyúrni. Az új értékelési rendszer, ugye elektronikus, ez a Practice Score, ez neked mennyire jön be, mi a véleményed róla? Szerintem ez egy jó megoldás, kevesebb a hiba lehetőség, sokkal könnyebb az értékelés, és nagyon remélem, hogy amint végzünk az utolsó pályával, pár percet várunk, és már össze is áll az eredmény, nem kell itt órákat várni rá. Szerintem pozitív mindenképpen. Én úgy gondolom, hogy egy versenyre, ha valaki eljön, és az elejétől kezdve itt van, akkor az része az eredményhirdetésnek, a versenynek, várja már meg akkor a végét. És így sokkal jobb, mert felgyorsítjuk ezt a dolgot.
Zoli, hogy ment a verseny? Üdvözöllek, üdvözlöm a nézőket is. Hát köszönöm szépen, meg vagyok elégedve a teljesítmény. Ez a 3 visszazavar, amit lőttem egész nap, de hát majd a következőn egy kicsit jobb lesz. Hogyan tetszettek maguk a pályáknak a felépítése, kitalálása? Nagyon jó volt, nagyon tetszett, gyors, dinamikus, gördülékeny pályák voltak. Nem könnyűek ennek ellenére, közepesen gyors mozgók voltak, meglőhető volt mindegyik. Tehát mondhatjuk azt, hogy level 2-es versenyről lévén szó, a kezdők is valószínűleg jól érezték magukat. Én azt gondolom, hogy igen, mindenképpen. Egy kicsit belettek dobva a mélyebb vízbe, de én azt gondolom, hogy azért ez egy élvezhető verseny volt a kezdők részén is. Tehát és mit mondanál azoknak, akik még otthon csücsülnek most a fotelban és ezt nézik, hogy kezdjék el ezt a versenyzést, ezt a lövészetet, mit csináljanak, hova menjenek, kit keressenek? Hát legelőször is ki kell jönni egy ilyen versenyre, egy lőtérre, megnézni egy ilyen versenyt, és utána beleszeretni ebbe az egészbe. Ugye ez az első olyan magyar verseny, ahol ez az elektronikus értékelőrendszer üzemel. Neked ez hogy tetszik, mi a véleményed erről a dologról? Nekem nagyon tetszik, én abszolút meg vagyok vele elégedve. Én már régóta preferálom ezt a rendszert, ugye az osztrákoknál már azért többször találkoztunk ezzel. Gyors, precíz, jellemzően nincsen benne hiba lehetőség, és a végső kiértékelés is sokkal gyorsabb, mint a papír alapú. És még az is lehet, hogy mire elmegyünk a büféig, kiderül, hogy te nyerted meg a standardet. Igen, csodálkoznék azért rajta, ezzel a 3 visszel nem valószínű, de egy dobogos helyezésbe azért reménykedek. Ati, a nap elején beszéltük, hogy visszatérjünk arra, hogy a nap végén mik lesznek a tapasztalatok. Mik a tapasztalatok a versennyel kapcsolatosan? Örülsz, hogy megrendezted? Örülök, amit eddig hallottam, visszajelzések azok jók voltak, bár én mondjuk egy pályán bíróztam végig, tehát én nem járkáltam fel alá. Ellentétben a rangebusterünk, aki nagyon sok emberrel találkozott, nagyon sok emberrel beszélt napközben, ő tud véleményt mondani, hogy miket hallott a versenyzőktől. Lacikám, azt mondja itt a rendező úr, hogy te tudsz itt minden. Mik a visszajelzések, és főképp az a nagy kérdés, hogyan vált be az elektronikus értékelőrendszer? Először is ott kezdeném, hogy úgy lettem észre, hogy mindenki nagyon örült annak, hogy végre van egy szabadtéri, jó időben rendezett verseny. Mindenkinek nagyon tetszettek a pályák, mindenkinek tetszett a rendezés, pörgős, gyors verseny volt. Én úgy veszem észre, hogy a Practice-Core-nak, azaz az elektronikus értékelő rendszernek nagyon nagy jövője van. Én örülök neki, hogy Magyarországon ezt elkezdtük. Talán mondhatni azt, hogy Európában elsők között talán jó, Ausztria kivételével. Sok gyakorlás kell még hozzá, de biztos, hogy ez lesz az, amivel talán Magyarország előrébb tud lépni a versenyrendezésben. Ez volt Kovi Ati Level 2-es versenye Debrecenből, és ezennel a műsorunk is véget ért. Remélem jól szórakoztak, várjuk Önöket a jövő hónapban, ugyanezen a csatornán egy hasonló jó műsorral. Shoot off.